Az Ökováros Ökorégió Alapítvány standja a Pécsi Széchenyi téren. A taduló fesztiválon mutatták be, hogyan lehet tenni a fenntarthatóságért, a klímavédelemért. Nem csak a gyerekeket, hanem a szüleiket is megszólították az eseményen kérdőívükkel. Lakásoknak az energetikai állapotát, hogyan fűtenek ilyen szokásokat, illetve a közlekedési szokásokkal, és rengeteg jó ötletet kapunk a lakosságtól, és azt gondolom, hogy ha már egy fenntartható életmód bizonyos szegleteire nyitottak az emberek, akkor ott igenis érdemes ezt kihasználni, hiszen mindegyikünk számára ez előnyökkel jár. Céljuk, hogy egész családoknak mutassák be, milyen otthoni változtatásokkal tudnak hatni a környezet és a klímavédelemre. A klímaváltozással kapcsolatos teendőinkre, hétköznapi teendőinkre felhívjuk az emberek figyelmét, és olyan aktivitásokkal, játékokkal, kézműves foglalkozásokkal készültünk, amik folyamán ezt bemutathatjuk, hogyan lehet egy kicsit a fogyasztás világából, fogyasztás központú világból kilépni. Bemutatták a pécsi klímastratégiát is. Hogyan kell, hogyan lehet települési szinten tenni a környezet védelméért. Erre dolgozott ki stratégiát az önkormányzat.